A választott bírósági eljárás a rendes bírósági eljárásnál sokkal gyorsabb, és a jogvitában a felek által kiválasztott, neves szaktekintélyek, elismert jogászok döntenek. Ezek szoktak lenni a választott bírósági vitarendezés melletti érvek. Ezzel szemben a választott bíróság előtt folyó eljárások jóval költségesebbek a rendes bírósági eljárásoknál, illetve jogorvoslati lehetőség is sokkal szűkebb körben áll a felek rendelkezésére. A következő percekben bemutatjuk a pro, illetve a kontra érveket a választott bírósági eljárásokkal kapcsolatban. Szerződéskötő feleknek lehetőségük van arra, hogy a szerződéses rendelkezések között meghatározzák az esetleges későbbi jogvitáik fórumát is, és a rendes bíróságok helyett alternatív vitarendezési fórumot, például választott bíróságot jelöljenek meg. Az ebben a kérdésben való döntés során mérlegelni szükséges különböző jogi típusú szempontokat, például mik a szerződésnek a sajátosságai, a szerződés alapján elvárt teljesítésnek mik a specialitásai, milyen szektorális sajátosságok vannak, és hogy a szerződésből milyen kockázatok fakadnak az egyes felekre. Az ügyvéd feladata tehát egy jogvitához kapcsolódóan nem a jogvita megkezdését követően kezdődik, hanem már akkor, amikor egy későbbi esetleges jogvita fórumát meghatározzák a felek. A választott bírósági eljárás gyorsasága vitathatatlan. Az eljárásban sokkal rövidebb határidők állnak a felek rendelkezésére egyes beadványaik, illetve az azokra adandó válaszok elkészítésére, valamint az ítélkezési szünet sem hátráltatja az eljárás lefolyását. Éppen emiatt elengedhetetlen egy előre megfontolt és jól megtervezett jogi képviselet annak érdekében, hogy a határidőkre gyorsan tudjunk reagálni. A választott bírósági eljárás gyorsaságát növeli az is továbbá, hogy jogorvoslati lehetőség sokkal szűkebb körben áll a felek rendelkezésére. Ezért még fontosabb, hogy a perzstratégia még az eljárást megelőzően és kellő mértékben ki legyen dolgozva. Az eljárás gyors lefolyása a költségekre is kedvező hatással lehet. Kétségtelen, hogy a választott bírósági eljárás díja magasabb, mint a rendes bírósági eljárásé, azonban a gyors és hatékony eljárás összességében egy kedvezőbb helyzetet eredményezhet, hiszen az évekig tartó rendes bírósági eljárásokban a költségek lényegesebb, magasabb szintre kumulálódhatnak. Az eljárás további előnye, hogy a választott bírák általában neves és elismert ügyvédek, egyéb jogi szaktekintélyek, esetleg egyetemi tanárok, akiktől bizony nem idegen az üzleti gondolkodás. Olyan szerződésekből fakadó jogviták esetén, ahol az üzleti racionalitás kulcsfontosságú, valamint a szokásos piaci gyakorlatot is ismerni kell, ott előnyt jelent, hogyha egy komplex, üzleti és jogi gondolkodást is ötvöző fórum dönt az ügyünkben. Bízva abban, hogy felkeltettük az érdeklődést a választott bírósági eljárások iránt, még egy szempontot szeretnénk kiemelni. A feleknek az alternatív vitarendezési mód kiválasztására, tehát a rendes bírósági út mellőzésére nem csak a szerződés aláírása lett volna lehetősége, hanem azt követően is, akár a szerződés utóbbi módosításával, vagy azt követően, hogy közöttük a jogvita kialakult, de per még nem indult. Tehát, ha másban nem is, a vitájuk kialakulását követően a felek legalább abban az egy kérdésben egyetérthetnek, hogy a rendes bírósági út helyett választott bíróság előtt rendezik a jogvitájukat.